Sziasztok! Hát számotokra van 3 meglepetésünk. Egyik az, hogy itt van velünk Marcel barátunk. Sziasztok! És A második azt már láthatjátok, hogy mi ez a karakter itten, hogy Pokolka 9 új karakter van. Na nem. Ez a én Karim. És kezdett legalább, hogy mit csináljunk Karimmal. menjünk egyet kazizni, mondjuk az. Találjuk. Ja, és majd elnézést a háttérzajokét, de elég nagyok lesznek, mert itt ordítam. Na, figyeljünk! A izé-büzé farkas ellen lenyomjuk őt. Ő is egy ügyességes, hogy nyomorék álljon már el, féljen ezt. Vaz. Egyen meg az uzáját neki! Basszus! Na, Szofi van. 0 gombával én csinálnék még, de... Bocsi, akkor bocs, nem fogadó. Aréna. Na. Az 51-eseket bead. Már nem azért, de... Na, ott van egy 49-es. Azt próbáld meg lenyomni. Ikonikó geszi. És az harcos. Ezt szerintem leverem. Hát ez simán. Figyelj, Nézd már a kitartását. figyelj. Hedonista. Ez egy hedonista. De ez nagyon béna, ezt támad már meg. Ezt úgy is leverennék, mi a hátasa sincsen meg poti. 6000-es, az a legszorbb utolsó eddig. Kitérte ellenősőre. Ó, 8000. Ohoho. Volt már ez a 40 000-es kütönista, az... Hasonlóság, szerintem testvérét, Kari. Meghallom a testvéremet. Nem bírom. Ja, azért vannak hasonlóságok. Te hajajön, 100 ugyanaz. Végre eltalált, úristen! Dino. Bele fogsz halni. Nem kripteljek rá nagyon, kripteljek már rá nagyon. Jön. Az is nem kriptelek rá! Azt ő nyomna egy kritet. 2 kriptel megölöm egyébként. Innentől már fel, 2 fiúk is megölöm. Hoppá. Oh! Ó, mekkora krit. 47 jó, ezt megöltük úgyis. Hát ez jó volt szerintem. Hip hurrá. Max kritemet javítanom kell, bocsánat. 43 000 volt, nem? Van még azt is kitöröltem. Akkor mennyi volt? 100 000, mennyi? Basszuk 100! Ó, itt 10 000, oké. YouTube-on már 38%-os! Azért nem kell ordítani. Ja, és majd egy picit halkakkal leszünk szerint. 2 kalandágyad van. Tudom mi? Ez kemény. És amúgy milyen event van? Azt hiszem arany. Gold, hát itt van gold, de olvasni kéne tudni angolul. Én tudok is. Kösz, Dávid, mi a második meglepetés vagyok. Hát a Soccer Star. Ez is az én karakterem. És nézzük az egyes végét. Itt nincs harc, mert foci. Azért egy picit hangos volt. Na, 2 ilyen epic van, most csillaghullás, mert itt az itt a gomba. Nézd. Egyébként légy szíves. Egy de valamire jó. meg szeretnélek titeket kérni, hogy jelentkezzetek a klubomból, hogy fent vagytok ezen. Ja, és amúgy ez se egy, hogyha valaki nem tudná. Mert van eset is, ugyebár láthattátok, hogy nem olyan szar azért van. 26% az edző, 26% van arra, hogy egy különleges edzés, ami dupla anyit valamiből. 26% van ide igazol egy kezdőcsöves, és 25% a max képességszint otthon. És most ők próbáljuk legyőzni a kis testhúnvédet. Légy, jelentkezzetek, aki nem tudná. Vacsi FC. Akárki jelentkezhet. Igen, írhatok egy levelet Marcel 1111-nek, 11-nek. és ő szívesen belesz. Akármilyen szintűek vagytok. Igen, csak itt egy picit. Hát, de most te nyugodjatok meg, sokat játszok ezzel. És itt van a Dino karaktere. Milyen Dino? Nem ismerek én olyan. Dávidka. Igen, ez itt az én karakterem. Látjátok, buszis. Ez is hangos volt. Figyeljetek.
néztek meg, én megmutatom a buzi saját dinónak. Buzi! De most a vicceket félretéve, mert tényleg vicces most mindig a vicc. Nagyon. Én csinálom most még az elején neki, mert ő még nem annyira tudja. És bejön a sakes. Hallod? Megy a sakes, megy mára. Hogy lássák már a nézők. Tényleg igaz van. Hány skorpió? Fú, meg fog verni. Na Dávid. Fú, hogy megharapta a pirányítás között. Na jó, én ezt nem fogom kivárni. Hip hip hurrá! Hány perce megy a videó? Nem tudom. De lassan abba hagyjuk majd, mert sok idő lesz feltölteni, nagyon sok idő. Tegnap csináltam egy 8 perces videót, ugye DSDS-gegével, és hát az is 8 perces volt, és 30, azaz fél óra. Itt érzek el! Fú, tartsd fel! Ide jösszem bent! De most komolyan abba hagyjuk, csak így ezt megmutassuk, hogy elindítjuk. Remélem nem hallatszanak annyira a háttérzajok. Mert itt aztán minden tombolás van, és akkor most 3-ra, 1, szia! 3, 2, 1, viszlát! Sziasztok! Ennek lesz még második része, na Hali. Ennek harmadik vagy negyedik. Na ciao.